érzésükkel, már az, hogy van pikantériája, szerintem nem mérkőzésnek van. Én úgy érzem, hogy jelenleg nem szabad ebből presztízst csinálni, majd, ha éremért játszunk, akkor természetesen. De engem csak olvasás érdekel a pillanatban, az ő sikerükért hajtó, meg a srácokért. Abszolút semmi. Tehát hideg fejjel fogok oda menni. Nem lesz egyszerű mérkőzés, de hát tudtuk előre, tehát erős csapat az OSC, nem is megpróbálkozunk ott azért borsot törni az orruk alá. Én azért azt mondom, hogy a stabil védekezés az a legfontosabb, én szerintem minden labdajátékban, mert ugye ha nem kapsz gólt, akkor egyet valahogy lősz. Profi játékos vagyok, és úgy érzem, hogy az egész csapatom profi. Nagyon profi szinten vagyunk, úgyhogy teljesen mindegy, kivel játszunk. Nyilván, ami különbség, az a OSC játékos minőség, és a stáb, és az egész a klub minősége. Szóval egy elég komoly klubban játszunk, elég jól játékosokkal, akik ott vannak, a világsztár játékosok, magyar válogatott, aki utolsó években játszottak a bajnokligát, akinek nagyon tapasztalja van, főleg az edzővel, mindennel. Szóval egy legnagyobb rangadóra, ami ha lehet, így tudok mondani, készüljünk. Főleg, hogy idegenben játszunk, az mindig ellenfelenek még egy kis plusz. Nekünk ez az utolsó 4 hónap alatt már kialakult egy játékunk, amiből védekezésből indul az egész. Ha ezt tudunk megtartani a szombati meccsen, úgyhogy a jó védekezésből indulunk a támadásba, akkor arra jó eredmény is várható. Hajlavasos Angyalföldi!